A római katolikus egyház feje a pápa, aki egy személyben számos titulussal rendelkezik. Ő ugyanis Róma püspöke, Jézus Krisztus helytartója, az apostolfejedelem, vagyis Szent Péter utóda, az egyetemes egyház legfőbb főpapja, a nyugat pátriárkája, Itália primása, a római egyháztartomány érseke és metropolitája, a Vatikán uralkodója, Isten szolgáinak szolgája. Ugyanakkor pápa csak úgy nem lehet akárki, és nem is akárhogy lehet bárkiből a római katolikus egyház vezetője. Ebben a videóban most megtudhatjátok, hogyan is lehet valakiből pápa. Tartsatok velem! A pápa személyét minden esetben választják. A választás jogával a konklávé rendelkezik, aminek tagjai 1241 óta töretlenül egy szigorú szabályrendszer alapján választják ki, hogy lesz a következő pápa. Addig előtte a Rómában élő helyi papok és az ott élő hívek közösen döntöttek a pápa személyéről megegyezés útján. Pápát választani csak akkor lehet, amikor ki van mondva a sede vacante, vagyis az üres szék időszaka. Vagyis a római katolikus egyháznak nincsen vezetője, mert meghalt, vagy pedig lemondott. Amíg a pápa hivatala betöltetlen, addig a bíborosok testülete van felhatalmazva 1996 óta, hogy addig intézze az egyház és a Vatikán ügyeit. Az apostoli szentszék, vagyis a pápát segítő személyek, központi szervek tisztségviselőinek hivatala azonnal megszűnik, kivéve a főpenitenciáriust, aki a konklávé összehívásakor egymaga tartja a kapcsolatot a külvilággal, valamint ilyenkor a bíboros kamarás személyesen változik, aki a Vatikán kormányfőjeként tevékenykedik és az állam vagyonát is kezeli. A sede vacante ideje alatt a Vatikán a címerét is megváltoztatja. A pápai tiara eltűnik róla, és Szent Péter kulcsai egy esernyő alatt lesznek láthatók. A bíborosi kollégium kapja ilyenkor feladatul, hogy a legfontosabb, leghalaszthatatlanabb egyházi ügyeket intézzék, és előkészítsék az új pápa megválasztását. A pápák által kibocsátott korábbi törvényeket nem módosíthatják és nem bírálhatják felül. Ha határozatot hoznak, akkor az új pápának a megválasztását követően utólagosan jóvá is kell hagynia azt. A sede vacante ideje az új pápa megválasztásáig tart. A választásért felelős bizottságot konklávénak hívják. Habár ilyen bizottság 1241 óta működött, szigorú szabályok alapján csupán 1274-től látta el feladatát, mint alkalmi intézmény arra az esetre, ha az előző pápa lemondana, vagy meghalna, és a helyére egy új egyházi vezetőt kell választani. A konklávé szó két latin kifejezésnek az összetételéből ered, ami azt jelenti, hogy kulcsra zár. A konklávé feladata ugyanis az, hogy a külvilágtól elzártan, lehetőleg külső befolyásolás nélkül kijelöljön valakit pápának. Ez a hagyomány szerint egy kápolnában zajlott, amit a testületre rázártak, és addig ők nem jöttek ki onnan, amíg ki nem választották az új pápát. Addig csak élelmet adhattak be a választó bíborosoknak, akik a külvilággal addig nem is tarthatták a kapcsolatot. Egyes leírások szerint volt olyan pápaválasztás, ahol a választó bíborosokat nem bezárták, hanem rájuk falaszták az ajtót, amíg nem döntöttek a pápa személyéről. A konklávé megalakulása előtt is, de az azt követő években a bíborosok közfelkiáltással szavaztak, vagyis egyszerre kiáltották annak a püspöki vagy magasabb ranggal rendelkező főpapnak a nevét, akit alkalmasnak találnak a feladatra. A középkori szokást azzal magyarázták, hogy a közfelkiáltásos szavazás a Szentlélek hatására történik, azonban ezt a szabályt 1271-ben megváltoztatták, mert akkor történt először olyan a történelemben, hogy közel 3 évig nem tudtak a bíborosok dönteni arról, hogy ki legyen a pápa. Így jött létre a konklávé, ami egy pápa választó kisebb csoport volt eredetileg, aminek a döntését minden bíborosnak el kellett fogadnia, aki nem volt tagja a bizottságnak. A konklávé tehát eredetileg eldönthette, hogy közfelkiáltással választanak valakit, vagy a konklávé tagjai egymás közt megegyeztek arról, hogy kit ültetnek a szentszékbe. 1621-ben változtattak a szabályon, a konklávénak szavazni kellett, és ahhoz, hogy valaki pápa lehessen, 2/3 szavazati többséget kellett elérni. Ez a módosítás azonban továbbra sem vetette el a közfelkiáltásos szavazás lehetőségét, sőt a választó bíborosok még magukra is szavazhattak, de amennyiben az adott illetőnek a szavazata döntött a végeredményről, onnantól ő saját magára már csak elvből sem adhatta le a voksát. A pápaválasztásnak volt egy végső formája,
amikor a korábbi eredménytelen szavazás esetén, vagyis ha egyik jelölt sem éri el a kétharmados többséget, a választó bíborosok megváltoztathatták a szavazatukat, és másik jelöltre adhatták le a voksot. Ezt hívják accessusnak, és a választó bíboros ilyenkor kijelenthette, hogy a szavazatát kinek adja át inkább a jó eredmény érdekében, de dönthet úgy is, hogy egyik esélyesebb jelöltnek sem adja át a voksát. Vagyis az accessus volt az a ritka része a pápaválasztásnak, amikor a választó bíborosok szavazata nem volt többé titkos. Ebben az esetben is, ha a pápaválasztás régebben eredménytelenül zárult, másnap folytatták a választási folyamatot. Az accessust 1903-ban hivatalosan eltörölték. 1996-ban II. János Pál pápa szigorított a pápaválasztáson és kijelentette, hogy pápát a konklávé csak titkos szavazás útján választhat, kizárólag kétharmados többséggel. A konklávé maximális létszáma 120 fő lehet, és a választás folyamatában csak 80 évnél fiatalabb bíborosok vehetnek részt. 1492-ben volt először a konklávé helyszíne a római Sixtus kápolna, 1878 óta pedig minden pápa választást ott tartanak. A választás a következőképpen zajlik. A konklávé tagjai, a 80 évnél fiatalabb választóbíborosok a pápa halálát követő 15. napig megjelennek Vatikánban, és elszállásolják magukat, és legkésőbb a Szent Atya halálát követő 20. napig el kell kezdeniük a konklávé ülését. Amennyiben viszont valamennyi választóbíboros már a 15. napot megelőzően, már korábban is mind jelen vannak, a konklávé hamarabb is elkezdhető. Ha 20 napon belül viszont nem ér oda minden választóbíboros, akkor az ott jelenlevőkkel hiányosan, de meg kell kezdeni a pápa választást. A bíborosok naponta 4-szer szavaznak a kápolnában, aminek ajtaját szándékosan lezárják, hogy illetéktelenek ne juthassanak be és ne befolyásolják a pápa választás menetét. Naponta 4-szer szavaznak a választóbíborosok, és a szavazás eredményét azonnal megosztják a hívekkel. Mégpedig úgy, hogy a Sixtus kápolnában van egy kályha, aminek a kéménye jól látható az épületen kívül. Az 1800-as évek végéig a bíborosok úgy közölték a sikertelen eredményt, hogy elégették a kályhában a szavazó cédulákat, és a hívek azt látták, hogy füstöl a kémény. Ezt azonban 1914 óta már másképp csinálják. Ha egy szavazás eredménytelenül zárul, vagyis nem sikerül valakit kétharmados többséggel megválasztani, akkor a kéményen fekete füstöt eregetnek ki, amiből a katolikus hívek már tudni fogják azt, hogy még nincs eredmény. A fekete füstöt úgy érik el, hogy a kályhában nedves szalma és szurok hozzáadásával elégetik a szavazó cédulákat. Ha 3 nap után sincs eredmény, a konklávé tagjai egynapos gondolkodási szünetet tarthatnak, de nem vehetik fel a kapcsolatot a külvilággal és nem nyilatkozhatnak érdemben a szavazásról semmilyen formában sem. Abban az esetben, ha 3-szor 3 napon át nem sikerül konklávénak pápát választani, következő szavazáson már az abszolút többséggel megválasztott főpap lehetett a következő pápa, az 1996-os törvény szerint. Ezt 2013-ban annyival változtatták meg, hogy amennyiben 3 nap után nem sikerült megválasztani az új pápát, a konklávé tagjai 1 nap szünetet tartanak, és a 4. szavazónapon csak a 2 legtöbb szavazatot kapott jelöltre szavazhatnak onnantól. Ebben az esetben a 2 jelölt már nem szavazhat, de kétharmados többséget kell továbbra is elérni ahhoz, hogy az egyikükből pápa lehessen. Sikeres választási eredmény esetében a diakónus bíboros a megválasztott jelölt beleegyezését kéri, hogy lesz-e ő a következő pápa. A megválasztott személy amint igent mond, onnantól ő a következő Szent Atya. Régebben még ünnepi mise keretében koronázták meg a pápát a Vatikán uralkodójának, hogy kifejezzék az egyházfő földi hatalmát is, azonban első János Pál pápa szakított ezzel a hagyománnyal, és azóta egyetlen utóda sem élt ezzel a ceremóniával. A pápának tehát napjainkban nincsen hivatalos beiktatási vagy felszentelési ceremóniája, az ő megválasztásának elfogadásával válik ő a római katolikus egyház fejévé. Abban az esetben viszont, ha a megválasztott személy nem püspök, vagy magasabb besorolású főpap, akkor a megválasztásának elfogadásával ő viszont nem válik még azonnal pápává, hanem előtte a bíborosoknak püspökké kell szentelni őt, és onnantól válik az egyház fejévé. Az esetek túlnyomó többségében azonban a konklávé a bíborosok közül választ pápát, és általában a választó bíborosok, vagyis a 80 év alattiak a legesélyesebbek. Amikor tehát a megválasztott személy elfogadja, hogy ő legyen az új pápa, a konklávé a kályhában megint elégeti a szavazó cédulákat, ezúttal száraz szalmával és kóccal keverve,
ami fehér füstöt hoz létre. Mivel régebben nem volt elég egyértelmű a kéményből távozó füst színe a 20. század második felétől, vegyszereket is adtak hozzá a felgyújtott szavazó cédulákhoz, 2005 óta pedig a fehér füstöt harangszóval is jelzik, hogy a hívek biztosak lehessenek abban, hogy tényleg sikerült egy új pápát választani. Ezt az örömhírt a protodiakónus bíboros hirdeti ki, latin nyelven a Szent Péter bazilika erkélyé jelenti ki, hogy Annuncio vobis gaudium magnum, habemus pápám, ami azt jelenti, hogy nagy örömhírt mondok nektek, van pápánk. Ezután bejelenti, hogy kit választottak meg, és ő milyen nevet vett fel. Nos, ennyi lett volna ez a kis videó. Hogyha tetszett, akkor kérlek lájkold, és ha még nem tetted, iratkozzál fel a csatornára, kövessél minden közösségi oldalon, Facebookon, Instagramon, TikTokon, és ha szeretnél támogatni, akkor azt a YouTube csatornatagsági felületein keresztül, illetve szuperköszönet formájában is megteltitek. Legközelebb pedig találkozunk. Sziasztok!